Ahogyan említettem a bevezetésben, most visszafele haladunk olyan értelemben, hogy a csoportbefejezésről gondolkoztunk először, mint ami nagyon sok csoport életében aktuális lehet, és tényleg érdemes végig gondolni. De nem azért fejezzük be a csoportot, hogy aztán véget érjen ez a dolog, hanem hogy csoportok induljanak el. Volt eddig egy csoport, most akkor induljon el 2 vagy 3 csoport a folytatásban. És Juhász Zsuzsit kértem meg, hogy ő tartsa meg most ezt az alkalmat a csoportindításról, és kifejezetten ebből a nézőpontból készült fel Zsuzsi, hogy szeretné bátorítani azt, hogy a befejezés után újabb csoportok hogyan tudnak elindulni. Tehát nem annyira elméleti megközelítés lesz, hanem nagyon gyakorlatias és kreatív ötletekkel tűzdelt alkalom lesz. Fogadjátok szeretettel, és nagyon köszönöm, hogy elvállaltad a felkészülést. Nagyon szépen köszönöm én is a bizalmat, és szeretettel köszöntelek én is benneteket. Hogyan indítsak csoportot? Úgy is mondhatnám, hogy hogyan indítsak csoportot a nulláról, de azt kell, hogy mondjam nektek, hogy egy közösséget közösségből lehet elindítani. Még akkor is, hogyha nem egy régi csoport megszűnése utáni új csoportról van szó. Mert hogy ez a minimum, hogy én közösségben vagyok Istennel. És a csoportot azt azért indítom, mert ezt az Istennel való közösségemet szeretném kiterjeszteni másokra is. És az a nagyszerű hírem van, hogy szemben azzal, amikor mondjuk ti kezdtétek, vagy akár én is elkezdtem, most rengeteg lehetőség van arra, hogy csoportvezetőtársakkal, más emberekkel beszélgetni a csoportindításról, segítséget kérni. Tehát létezik már egy olyan támogató háttér, ami mentén a csoportindítás az ma már talán nem olyan nehéz, mint akkor volt, amikor az úttörőink elkezdték, vagy amikor én is belevágtam annak idején. Erről majd egy kis tapasztalatot mondani fogok. Egy csoport kezdete az mindig ott kezdődik, hogy van egy vágy a szívemben, hogy én ezt elindítsam, hogy az én Istennel szerzett tapasztalataimat megosszam másokkal, illetve mások Istennel szerzett tapasztalataiból épülhessek. És ez a közösség, ez az Istennel való közösség az, ami az egésznek a mozgatórugója. És nagyon fontos itt azt látni, hogy itt tulajdonképpen nem, hogyha én arra készülök, hogy csoportot kezdjek, hogy csoportot indítsak, akkor nem én vagyok a kezdeményező, hanem a Szentlélek a kezdeményező. Ő az, aki elültetett valamit a szívemben, amit szeretnék, amit észrevettem, és szeretném, hogyha kivirágozna az életemben. És ilyenkor nagyon jó dolog az, hogyha megkeressük azokat a lehetőségeket, ahonnan emberektől is támogatást kapunk. Szerintem minimálisan egy gyülekezet tagjaként nagyon érdemes a lelkésszel beszélgetni erről. Vannak olyan lelkészek, akik kifejezetten támogatják a kis csoportokat, vannak olyan lelkészek, akik még nem ismerik, vagy szkeptikusak vele kapcsolatban, viszont az szerintem általános tapasztalat lehet, hogy minden lelkész örül annak, hogyha egy laikus gyülekezeti tag valami szeretne csinálni a gyülekezetben, és szeretne másokat bevonni, és szeretne fejlődni a hitben, és mások hitbeli fejlődését is elősegíteni. És egy csoport elindításában számomra a legnagyobb segítséget pont a csoportvezetőtársak azok jelentették, vagy szokták jelenteni, akik hozzám hasonló cipőben járnak. Volt egy olyan tapasztalatom, már volt korábban csoportom, de az megszűnt, és szerettem volna új csoportot alakítani, és egyszerűen el voltam akadva, nem tudtam, hogy kiket hívjak, hogy mikor, hogy hogyan, szóval, hogy van ez a bénultság, tudjátok, amikor tudjátok, hogy valamit nagyon-nagyon kéne csinálni, azt is tudjátok, hogy ez jó, azt is tudjátok, hogy ennek mi a metódusa, de egyszerűen valahogy úgy nem megy át. És Gábor összetartja a csoportvezetőket, és szoktak lenni rendszeresen a csoportvezetői imaórák, amikben többen részt is vesztek, és én ott kértem a csoportvezető társaktól, hogy imádkozzanak értem, és a csoportindításomért, mert egyszerűen nem jutok vele egyről a kettőre, mert hetek óta szenvedtem rajta. Kiket hívjak, hogy legyen, mint legyen. És képzeljétek el, hogy az egyik testvérnő imádkozott éppen értem, és a csoport indításomért, és miközben imádkozott, így megjelentek a nevek.
a lista, hogy kik azok az emberek, akik benne lesznek, akiket meg kellene hívnom a csoportomba. És képzeljétek el, hogy ez így bután hangzik, hogy alig vártam, hogy vége legyen az alkalomnak, de hogy én rögtön kerestem ezeket az embereket, és igent mondtak. Nyilván már egyikükkel, másikukkal erről beszélgettünk, tehát hogy nem volt ez számukra teljesen idegen, de hogy azonnal megkerestem őket, igent mondtak, és el tudott indulni ez a csoport. Természetesen egy ilyen csodás tapasztalat nem azt jelenti, hogy mindegyik ilyen lesz, vagy ilyen könnyű lesz, de engem megerősített abban, hogy a csoportvezető társak, a tanítványtársak közben járó imája felbecsülhetetlen. Nem csak a csoportindításkor, hanem később is, de a csoportindításkor is. És én nem hiszem azt, hogy Gábor például bárkinek nemet mondana, aki nem vezet még csoportot, de szeretne a csoportvezetői imaórán részt venni azért, hogy inspirációt és segítséget nyerjen. Szóval egész nyugodtan ezt a lehetőséget is lehet választani, illetve szerintem mindannyian, akik csoportot vezetünk, a legnagyobb örömmel segítünk bárkinek, és a kérdésekre válaszolunk, vagy segítünk, amit tudunk tovább lépni. Na de akkor, hogyha nem onnan indul a csoport, hogy már rutinosak vagyunk, és volt már korábbi csoportunk, akkor mik azok a mítoszok, amik általában vissza tudnak tartani, vagy hátráltatni tudnak minket. Egy néhányat hoztam, amivel én találkoztam. Az egyik az, hogy csak az indíthat csoportot, aki már volt csoporttag. Hadd mondjam el nektek, hogy amikor én megismerkedtem ezzel a bending módszerrel, az egy nyári táborban volt. Gábor elmesélte nekem kb. Fél óra alatt, ez volt augusztusban, szeptemberben már volt csoportom, anélkül, hogy én bármiben részt vettem volna. Nem voltam a legügyesebb, ezt Gábor is tudja, elmondtam neki, vagy a csoportvezetőkkel megbeszéltük a problémákat. Nem azt mondom, hogy úgy kezdtem, minthogyha óriási tudással felvértezve indultam volna neki, de nem kell tulajdonképpen túl sok dolog ahhoz, hogy valaki el tudjon indítani a csoportot. A másik mítosz, amivel még itt szoktam találkozni, vagy ami úgy érzem, hogy kicsit meg tudja bénítani a folyamatot, az az, hogy ha valaki megszervez egy csoportot, akkor neki kell mindent csinálni. Neki kell nyaggatni az embereket, hogy jöjjenek, neki kell időpontot egyeztetni és keresni. Neki kell az alkalmakat levezetni, neki kell kiválasztani, hogy mit olvassunk. Nem. Ez egy közösség, és itt bárhogy megoszolhatnak a feladatok. És tulajdonképpen a legtöbb döntést ezt mi együtt hozzuk. És nyugodtan meg lehet bízni valakit, akinek arra van lelki ajándéka, hogy izélgasson másokat, hogy noszogasson másokat, hogy ő legyen az, aki mondjuk rákérdez arra, hogy kedd van, holnap szerda, mindenkinek oké? Vagy amikor valaki mondjuk nem szeretne az előtérben lenni annyira, de egy az egyben megbeszéli az emberekkel, tehát hogy 4 szem között szívesen megbeszéli az emberekkel azt, hogy akkor most lenne egy csoportnak a tagja, de hogy ugye a közösség előtt nem. Biztos, hogy meg tud kérni valakit. Tehát, hogy Isten gondoskodik arról, hogy egy csoportba olyan emberek kerüljenek, akik között meg tudnak oszlani ezek az egyébként nem túl bonyolult és nem túl nehéz feladatok. Aztán még van egy ilyen, ami szerintem nagyon sok mindenkit visszatart, hogy hát ha én csoportot akarok vezetni, akkor nekem teológiailag azért úgy pengének kéne lennem. Nem az a feltétel, hogy én teológiailag képzett legyek, hanem az a feltétel, hogy én az igét úgy olvassam, hogy engedelmes szívvel, és az Isten vezetésére való nyitottsággal. Tehát, hogy én ne belemagyarázzak valamit az én ideológiáimból, vagy ne tanítani akarjak embereknek valami olyat, aminek a hitelességéről lehetnek kétségeink, hanem hogy én nyitott szívvel és saját magamra vonatkoztatva olvassam az igét, és azért lássuk be, hogy ez tulajdonképpen a keresztény létünknek az egyik alapja. Tehát, hogy itt semmiféle olyan dologra nincs szükség, ami túlmegy azon, hogy én keresztény emberként Istenhez szeretnék kapcsolódni, az igéből szeretném megtanulni azt, hogy mit üzen nekem Isten. Tehát, hogy semmi olyanra nincs szükség, ami ezeken az alapvető dolgokon túlmegy. Amit a legfontosabb szem előtt tartani az az, hogy Isten munkáját végezzük.
Tehát, hogy amit mi csinálunk, az tőle jön, és hozzá megy vissza. És ennek az a következménye, hogy egyrészt az ő vezetése az elsőrangú szempont. Erről Donát is beszélt, hogy egy csomó mindent el kell engedni. Vagy azok közül, amik az én elvárásaim, vagy az én prekoncepcióim, vagy előzetes elképzeléseim. Mert Isten lehet, hogy teljesen más úton vezeti ennek a csoportnak az életét, és akár vezetheti úgy is, hogy az egyik ember egy csoportban, a másik egy másikban, a harmadik pedig nem egy tanítványi csoportban találja meg az ő hitéletét, hanem valahol máshol. De tök jó, hogy ha Isten tudja őt vezetni azon az úton, hogy ezt felfedezze. És egy másik következménye annak, hogy mi Isten munkáját végezzük, az az, hogy ő maga is munkálkodik. Tehát nem nekünk kell mindent megcsinálni. Az, hogy az emberek, akik benne vannak a csoportomban, ők mondjuk mennyire mély igetanulmányokat folytatnak, hogy ők mennyire mély megosztásokat tesznek, hogy ők mennyire nyílnak meg, köszönöm szépen, mennyire avatnak be minket az ő hitbeli küzdelmeikbe, vagy mennyire állnak szóba az ő hitbeli küzdelmeikkel, mennyire vállalják fel a lelki fejlődésnek a sokszor gyötrelmes pillanatait, az nem a mi munkánk. És engem, mint csoportvezetőt, csoporttagot, vagy mondjuk így, hogy tanítványtársat, ez nem kell, hogy felelősséggel terheljen, hogy a másik ember hogyan áll a hitbeli útján és a hitbeli fejlődésében, mert ez Istennek a munkája. És nekem azt az örömet, azt a kiváltságot adta, hogy én ott lehetek mellette, és láthatom, követhetem ezt a folyamatot, és adott esetben egy-egy pillanatban megerősíthetem, segíthetek neki, inspirálhatom, vagy csak pusztán láthatja azt, hogy én is hasonló dolgokon megyek keresztül. Tehát ennél a résznél a legfontosabb az, hogy engedelmesek legyünk Istennek. Az egész bending módszernek ez az egyik alappillére, az engedelmes lelkület, az engedelmes hozzáállás. Egyébként pedig senki nem mondta, hogy könnyű lesz. A csoport alapítás környékén is, illetve aztán később is számtalan probléma, számtalan nehézség ütheti fel a fejét, és összeszedtem egy néhányat, ami kifejezetten a csoportalapításra vonatkozik. Az első az, hogy megkérdezel egy csomó embert, hogy szeretne egy tanítványi csoport tagja lenni, és ő nemet mond. Megindokolja, vagy nem indokolja meg, de nemet mond. És mész tovább, és ő is nemet mond. Mész tovább, és ő is nemet mond. Mi is, mire megalapítottuk a kis csoportunkat, azért jó néhányan nemet mondtak, igaz? Jó néhányan. De ilyen van. És ilyenkor nem szabad azt a gondolatot hagyni, gyökeret verni az elménkben, hogy ez az ember, ő nem akar kapcsolatban lenni Istennel. Nem szabad, mert nem ez az egyetlen módja annak, hogy kapcsolatban legyünk Istennel. Ez egy szuper módja. De az az ember most éppen az életében nem abban az időszakban van, hogy erre nyitott lett, vagy ő nem az a típus, bármi lehet. Aztán a csoportösszetétel kérdései, hogy kit kivel rakjak egy csoportba. Na hát ez óriási, hogy hát hogyha őt is meghívom, meg őt is, akkor biztos, hogy ők végig fogják dumálni az egészet, és ezért a XY meg az YZ nem fog szóhoz jutni. De hogyha őt hívom meg, akkor meg ez lesz, meg az lesz. Nem tudom, aki csoportot alapított, már ismerősek ezek a dilemmák. Isten jobban tudja. Ő pontosan tudja, hogy kinek, ki által mit szeretne megtanítani. Lehet, hogy annak a nagy, sokbeszédű embernek pont azt szeretné megtanítani, hogy a kevés beszédű embert hagyja érvényesülni. De ezt nem az én feladatom megtanítani. És még csak az se feladatom, hogy azt mondjam, hogy nem. Tehát, hogy ha valaki vágyakozik arra, hogy egy ilyen közösség tagja legyen, és eltalál hozzánk, és összetalálkoznak ilyen emberek, Isten ott van. És persze lehetnek nehézségek, meg lehetnek így is szerencsétlen csoport összetételek, mert ez előfordul, de biztosak lehetünk abban, hogy Isten ott van. Amikor én csoportot
csoport alapításon gondolkodom, mert éppen mondjuk egy csoporton megszűnt, akkor én azért szoktam imádkozni, és ezt szoktam kérni a többi csoportvezetőtől, hogy azért imádkozzanak, hogy azok az emberek találjanak meg, vagy azokat találjam meg, akiknek lelki szükségleteik vannak, és ne a könnyű emberek, a könnyű esetek. Mert hogy tök jó egy olyan csoport, ahol mindenki kooperál, ahol mindenki lelkesen olvas, naplózik, mélyek a megosztásai, felvállalja a lelki küzdelmeit, és szívesen beszél róluk, munkálkodik más emberekért, és van kikért imádkozni, de azért lássuk be, én is belátom, hogy én sem vagyok mindig ilyen ember, aki ezt így mind egyszerre, mindig kézben tudja tartani, és így benne tud lenni. Azoknak az embereknek, akik ezt nem tudják maguktól megtenni, na azoknak van szükségük tanítványi csoportra. Ha valakinek ez magától megy, akkor nem biztos, hogy indokolt az, hogy tanítványi csoportban legyen. Mondjuk mutassatok valakit, akinek ez megy. Nagyon szeretném megkérdezni, hogy csinálja. Mi kell ahhoz, hogy elindítsunk egy csoportot? Említettem már Isten vezetését, említettem már a támogató hátteret, említettem a nehézségeket, és ide kapcsolódik egy harmadik összetevő, az a tántoríthatatlanság. Hogyha Isten elhívott arra, hogy egy tanítványi csoportot gyűjts magad körül, akkor ezt komolyan gondolta. Tehát akkor ezt nem írja felül az, hogy emberek nemet mondanak, hogy mondjuk a lelkészed nem támogató, vagy hogy emberek gyanakszanak arra, hogy te most valami nem tisztességes, vagy nem jó dolgot szeretnél elkezdeni, vagy szóval, hogy akkor ezek a körülmények, ezek nem írhatják felül Istennek a vezetését. Mert ha ő elhívott téged, akkor ő teljesen biztos abban, hogy neked ott a helyed, és neked ezzel dolgod van. A csoportindítás környékén egy csomó olyan eszköz van és áll rendelkezésre, ami segíthet bizonyos folyamatokat beindítani. Kreatív ötletek néven szedtem össze, és egy néhány dolgot szeretnék majd nektek megmutatni, illetve elmondani. Viszont a leginkább azt szeretném kihangsúlyozni, hogy amikor kreatív ötletekről beszélünk egy csoportindítás vagy a csoport élete kapcsán, akkor a legeslegfontosabb a célokat szem előtt tartani. Csoportindításkor lehet fontos célunk az, hogy akikkel találkozunk egy kis csoportban, az első pillanattól érezzék a szeretetünket, a törődésünket, érezzenek kedvességet és elfogadást. Hogy úgy léphessenek be a csoportba, hogy minthogyha otthon lennének. És ennek például nagyon jó eszközei, hogyha elősegítjük azokat a tevékenységeket, amiket ők végezni fognak. Ugye a tanítványi módszernek az egyik fontos alappillére az interaktív bibliaolvasás, ami nem csak a Biblia elolvasását, vagy az adott bibliai szakasz elolvasását jelenti, hanem hogy erről naplót írunk. És például nagyon jó ötlet egy csinos kis füzetet ajándékozni a csoporttagoknak. Én ezt szoktam használni, és képzeljétek el, hogy most egy jó pár hete alakítottunk egy csoportot, amiben egy olyan tag is részt vesz, aki nekem az első csoportomnak volt a tagja, és azt kérte, hogy jaj, hadd ő hozza a füzeteket. Ő szeretné hozni a füzeteket, megmutatom a füzetemet. Ilyen mindenkinek személyre szóló, az ő neki szánt színekkel és mintával rendelkező füzetet hozta, és ráadásul egy pici kis ajánlást írt az elejére, matrica, egy tartalomjegyzéknek adott helyet. És aztán elkezdődik itt az, hogy maga a napló, és hátul pedig az imacéloknak egy fejezet. A többiek még ennél fejlettebb verziót kaptak, mert hogy nekik le is van írva az elejére az, nekem nem írta le, mert én tudom, azt mondta, hogy hogyan kell naplózni. Ez szépen leírta kézzel, hogy hogyan vannak a naplóírásnak a részletei. Próbáltam más módszereket is, például könyvjelzőket, mindjárt megmutatom.
készítettem egyrészt a bibliaolvasási terveket, így havonta készítettem ilyen könyvjelzőket, amire rá van írva, ezt az ember belerakja szépen a Bibliájába, és ez egy nagyon, nagyon kis praktikus, illetve egy emlékeztetőkártya a naplózással kapcsolatban. Ennek is van már egy fejlettebb változata, csak azt elosztogattuk Gáborral, aminek a másik oldalán néhány önvizsgálati kérdés van, inspiráció gyanánt. Ezekkel lehet segíteni, és én azt tapasztalom női csoportokban, hogy ezek azért az elején egy nagyon kedves légkört hoznak létre. Nem szabad túlbecsülni ezeknek az eszközöknek a jelentőségét, azt azért hozzáteszem, és ami a legeslegfontosabb az, hogy mindig a célokat tartsuk szem előtt. Hogyha túlságosan elmegyünk abba az irányba, hogy jaj, kis könyvjelzőcskék, akkor találkozunk, akkor mondjuk egy kis tea, meg egy kis sütemény, meg ez, meg az, meg amaz, akkor hajlamosak vagyunk egy kicsit elvéteni a fő csapás irányt, és mondjuk egy ilyen tea délután, vagy női csacsogó klub irányba elvinni az alkalmakat, és ez, hát, hogy úgy mondjam, kontraindikált, tehát ezt nem szeretnénk. Úgyhogy az a legfontosabb és az elsőrangú szempont, hogy a helyes és mindig szem előtt tartott célt támogassa az az eszköz, amit választunk és amivel segítünk. Mit érdemes tenni, mielőtt belevágunk egy csoport elindításába, milyen előkészületek várnak ránk, illetve mik azok, amiket érdemes a csoporttagokkal előre megbeszélni. Vannak ilyen nagyon, nagyon egyértelmű, triviális dolgok, például, hogy online vagy offline találkozunk. Nekem az eddigi csoportjaim többsége online találkozott, és most abban a kiváltságban van részünk, hogy személyesen találkozunk a csoporttal, és hát én össze tudom hasonlítani, ők nem mindannyian. Online is nagyon jó, de azért személyesen az még egy kicsit többet ad. Az ad egy olyan pluszt, amit nem lehet máshogy. Ezt is el kell dönteni, és meg kell beszélni a csoporttal. Meg kell beszélni azt, hogy milyen gyakran találkozunk. A legjobb a heti találkozás, viszont nálunk például a személyes csoportunkban 2 heti találkozást állapítottunk meg, és azt tapasztalom, hogy ezzel még működik. Hogyha ennél ritkábban tudnának már a csoporttagok találkozni, ott már elvétjük a célokat, és az már ennek a módszernek nem kedvez. Tehát, hogy ott már nem tudjuk úgy felvenni a fonalat. Szóval a 2 heti az a legszéle. Aztán az időponttal kapcsolatban volt olyan tapasztalatom, amikor egy csoporttal mindig a csoport alkalmon beszéltük meg, vagy szerettük volna megbeszélni a következő alkalomnak az időpontját. És sokszor az lett belőle, hogy jaj, nincs már idő, akkor majd csevegésben megbeszéljük. És akkor jaj, már eltelt egy hét, ti ráértek? Mikor értek rá? Szóval, hogy óriási zűrzavar tud kialakulni, és óriási kapkodás tud lenni akkor, hogyha nincs egy dedikált időpontja a csoport alkalmaknak. Nyilván vannak olyan élethelyzetek, amikor ez lehetetlen, vagy szinte lehetetlen, de amikor csak lehet, érdemes nagyon-nagyon ragaszkodni ahhoz, hogy egy fix időpontja legyen a csoporttalálkozóknak. Az ad mindenkinek egy nyugalmat, hogy efelől nem kell már gondolkodni. Ezt egyszer kitaláltuk, ehhez csak alkalmazkodni kell, nyilván történhetnek dolgok, amik mondjuk közbe jönnek, vagy lehetetlenné teszik akkor és ott, de akkor nincs minden héten ugyanaz a stressz, hogy akkor mikor találkozunk, akkor ezt le kell egyeztetni, neki biztos nem lesz jó, ő meg ki tudja válaszolni, és ez például a csoporttagok közötti kapcsolatot nagyon-nagyon alááshatja. És ez csak egy technikai dolog. Aztán az alkalmak menete. Volt szó arról, hogy összhangban legyen a 3 fő eleme az alkalmaknak. Ugye az első az, hogy az igeolvasásunknak és a naplózásunknak a tömegéből valamit megosztunk a másikkal, tehát hogy a megosztás, a bajtársi közösség, akár önvizsgálati kérdések, tehát az elszámoltathatóság része, illetve az ima másokért. Próbálkoztam én is azzal, amit Donát is említett, hogy hát vezessük be ezeket csak fokozatosan. Hát nem működik. Mert
a csoporttagok nem fogják tudni azt, hogy akkor most miről szólnak ezek az alkalmak. Amikor létrehozunk egy csoportot, életre hívunk egy csoportot, akkor az első pillanattól kell, hogy tudják a csoporttagok, hogy mire kötelezik el magukat, hogy mi fog történni, hogy ők ezzel mit vállalnak magukra. Hogyha csak a 3. héten közöljük velük, hogy hát akkor önvizsgálati kérdés, vagy nem tudom, akkor érezhetik magukat, teljesen joggal érezhetik magukat, hátba szúrva, hogy hát nem erről volt szó. Tehát nagyon fontos, hogy még mielőtt belevágunk a csoport működésbe, azelőtt rögzítsük azt, hogy mi fog történni a csoportalkalmakon. Mert akkor erre szól az elköteleződés. És egy másik, hogy meddig is tart az elköteleződés. Azt hiszem, hogy Gábor, te ilyen 8 hetes etapokat szoktál kitűzni. Mi most a csoportunkkal, mivel 2 hetente találkozunk, 12 hetet tűztünk ki 6 alkalommal, és a múlt héten volt az utolsó alkalom, amikor megkérdeztem, az alkalom elején mondtam, hogy hát akkor ez most a 6., tehát hogy ez most az utolsó, és akkor majd az alkalom vége felé beszélgessünk a folytatásról, hogy akkor mi lesz. Lezajlott az alkalom, és akkor utána megkérdeztem, hogy akkor mi legyen a folytatással, és az egyik kedves csoporttag csak így zsigerből rávágta, hogy akkor az a kérdés, hogy mit olvasunk. Úgyhogy természetesen a csoportunk megy tovább. Azt beszéltük, hogy a nyárig mindenképpen, aztán majd megbeszéljük, hogy mi lesz a nyáron, meg mi lesz az után. Ma már annyira le vagyunk terhelve, annyira, és nem is csak a feladatokkal, meg a tennivalókkal, hanem információval, felelősséggel, mindennel zajjal, ami körülöttünk van, hogy az, hogy én egy életre szóló, vagy életre szólónak tűnő feladatot vállaljak, vagy kötelezettséget vállaljak, azzal, hogy én elkezdek egy csoportba járni, és mivel nincs meghatározó, hogy mikor van a vége, ezért azt gondolom, hogy ez akkor innentől kezdve élethosszig, ez egy teljesen fölösleges lelki terhet rak ránk. Ha azt mondjuk, hogy ez 12 hét, még akkor is végigcsinálható, hogyha menet közben rájövök arra, hogy ez nekem nem annyira. De még akkor is meg lehet csinálni, és akkor legfeljebb azt mondom a végén, hogy hát figyeljetek, ez nekem nem jött be. De ez ad egy kiszámíthatóságot, vagy stabilitást. Egy olyan dolgot, ami ma a legtöbb tennivalónkból, feladatunkból, stb. Hiányzik. Az, hogy lássuk, hogy mikor kezdődik, mikor van vége, mi fog történni menet közben. Éppen elég váratlan és random dolog történik velünk, amit nem tudunk kontrollálni. Picit visszatérve az alkalmak menetére, bár ahogy elnézem, azért a legtöbben ezt egészen pontosan tudjátok, hogy mi zajlik egy ilyen alkalmon, úgyhogy látjátok kint, és már el is mondtam, egyetlen egyet szeretnék ezzel kapcsolatban kiemelni, hogy az egyensúly az egyik, amit már Donát említett, és a másik pedig a rugalmasság. Simán lehet olyan, hogy az egyik csoporttag egy olyan lelki teherrel érkezik a csoport alkalomra, amit megismerve inkább úgy döntünk, hogy akkor őt támogatjuk most lelkileg, arra szánunk több időt, hogy érte imádkozunk. Simán lehet az, hogy egy kifejezetten egy olyan külső személyért, egy olyan hitetlen emberért például tudunk fohászkodni, és erre tudunk több időt szánni, akivel most valami van. Tehát, hogy egy nagyon-nagyon aktuális kérdés. Simán lehet az, hogy most valamelyik csoporttagot, vagy akár több csoporttagot is úgy szólított meg az ige, hogy erről muszáj beszélgetni többet, vagy kérdéseink vannak, vagy valami akadálya a megértésnek, amin segíthet az, hogyha beszélgetünk róla. Ezekkel kapcsolatban nagyon fontos, hogy rugalmasság is legyen bennünk, ugyanakkor lássuk a nagy egészet, hogy ne vesszünk el abban, hogy az összes apró cseprő felmerülő dolgot most itt nekünk muszáj megbeszélni, hanem hogyha valami nagyon fajsúlyos, nagyon-nagyon fontos van, csak annál ragadjunk le, és egyébként meg
próbáljuk megőrizni a harmóniát. Volt egy tapasztalatom egy csoporttaggal, aki a csoport alkalmak folyamán, ahogy olvasta az igét, és ahogy egyre inkább megnyílt felénk, olyan régi, gyerekkori, fiatalkori traumákat hozott elő benne ez a folyamat, hogy rendszeresen és nagyon nagy időtartamban voltak olyan megosztásai, meg olyan történetek, amiket elmesélt, amik nagyon megterhelték a csoportot. Nem tudtam kezelni a helyzetet. Tehát, hogy ez nem egy sikertörténet, és ezt a személyt utána már nem tudtam, illetve megpróbáltam megszólítani egy másik csoportra, és azt mondta, hogy neki az ott akkora sérülést okozott, hogy ő inkább nem szeretne. Nekem ez az, ami ilyen azóta is seb. Vannak ilyen helyzetek, és nagyon-nagyon nehéz okosnak lenni. Tehát, hogy ez az, amire nem lehet előre receptet mondani, azon kívül, hogy imádkozunk, és megkérjük a csoportvezető társakat, hogy imádkozzanak értünk, hogy legyen bölcsességünk ott is akkor. De ezekre a helyzetekre abszolút nincs recept. Viszont azt sem lehet mondani, hogy ne lehetne néha-néha leragadni egy témánál, vagy egy problémánál, vagy egy lelki szükségletnél, hogyha éppen az olyan fajsúlyú, és nem hétről hétre ismétlődik. Az olvasási tervvel kapcsolatban is néhány tapasztalatot hoztam nektek, illetve egy olyan alapelvet, amit hát aztán majd megkérdezem a köztünk lévő csoportvezető teológus, lelkész kollégákat, hogy mennyire validálnak, de először az olvasási terv praktikus oldaláról egy pár szót. Döntsük el együtt, hogy mit olvasunk. Nem érdemes egy csoportvezetőnek előre meghatározni, vagy valakinek előre meghatározni, mert az egy nagyon jó folyamat, amíg mondjuk rászánunk 5 percet, hogy lapozgatjuk a Bibliát, hogy nézzük, hogy ki mit olvasott már régen, vagy... Tehát ez legalábbis nálunk egy nagyon-nagyon kellemes és nagyon jó kis döntési folyamat volt, hogy ezt eldöntsük. És azt tapasztaltam, hogy kezdetben, amikor elindítottam a csoportot, az első csoportomat, akkor hát még a módszernek a nagyobb mélységeivel nem voltam teljesen tisztában, és először mi mai igét olvastunk. Tehát nem a Bibliát nyitottuk ki és egy fejezetet, hanem egy megrágott Biblia tanulmányt. És aztán hát Gábor mondta meg, hogy a csoportvezetői imaórán beszéltük, hogy nem lesz ez így jó. Igazuk volt, és aztán váltottunk a Biblia olvasásra. És akkor néztem a kis bending füzetben, hogy milyen beosztás van, hogy egy napra 2 fejezet. Jó, hát akkor írjunk egy napra 2 fejezetet. És hát, hogy mondjam, 21. században vagyunk, óriási leterheltséggel, és hogyha nem olvasol 3 napig, akkor van 6 fejezeted, amit persze elmondjuk, és mindig elmondjuk, hogy nem kell bepótolni, hogy nem, tehát folytasd onnan, ahonnan, de a hozzám hasonló ilyen kicsit OCD-s, kicsit nem tudom, ilyen, szóval, hogy hasonló mentális problémákkal rendelkező embereknek egyszerűen ez így nem működik, hogy én kihagyom az Efézus 2-3-at, és akkor csak a 4-et olvasom. Tehát, hogy ez így milyen dolog már. Most az működik nekünk, hogy egy hétre 5 fejezetet mondunk. Az működik még, hogy nem havi olvasási tervet adok ki. Szóval, hogy most itt megmutattam a gyönyörű havi olvasási terveket, de azt mondom, hogy most nekünk alkalomtól alkalomig az olvasási terv az, ami beláthatóbb, ami úgy nem tart sokáig megbeszélni, tehát ezzel nem megy el sok idő, hogy akkor most a következő fejezet oké, vagy akkor most Bírák könyve első 5 fejezet oké, vagy első 10 fejezet, ugye, vagy lehet, hogy 8-at beszéltünk, meg 8-at beszéltünk, meg 2 hétre, most picit csalunk, sűrű időszak van. És itt szeretnék rákanyarodni egy olyan alapelvre, amit egyébként most talán a legutóbbi kis csoport alkalmunkon fogalmaztam meg úgy magamnak is, hogy nekünk nem az a fontos, hogy az emberek, akik a csoportunkban vannak, ők szó szerint kövessék az olvasási tervet, és naplozzanak mintaszerűen.
az a fontos, hogy ők Istennel töltsenek időt. És ebbe beletartozik az, hogy imádkoznak, beletartozik az, hogy szolgálnak másokhoz, hogy ige hirdetést hallgatnak, hogy szolgálnak a gyülekezetben, hogy olvassák a szombatiskolát, részt vesznek a szombatiskolában, hogy olvassák a mai igét, vagy reggeli dicséretet, vagy kinek mi a reggeli ébresztője. Ezek mind beletartoznak. Aztán egy nagyon fontos ezen belül, hogy olvasd a Bibliát magát. Tehát, hogy nem csak kegyességi irodalmakat, nem csak Ellen White-ot, meg John Wesley-t, meg nem tudom mit, hanem olvasd a Bibliát magát. És ezen belül van az, hogy hát egy csoport vagyunk, és megbeszéltük, hogy mit olvasunk, akkor kövesd ezt a tervet. És van olyan, amikor az ember egyszerűen más, tehát azon a napon más lelki üzenetre van szüksége. És van olyan, ezt az egyik csoporttagom mesélte, pont talán a legutóbbi alkalommal, hogy Efézust olvastuk, és ő nagyon le volt maradva az olvasási tervvel, teljesen így biztos volt benne, hogy ebből is semmi nem lesz, nem túl nőtt rajta ez a feladat, és felugrott neki a Biblia app, megnyitotta, és az Efezusból volt az az ige, hogy öltsétek fel Istennek a fegyverzetét. És így, ez így pofon vágta őt, mert neki ez egy nagyon-nagyon fontos ige volt az életében, és ráadásul az Efézusból van, tehát, hogy ha akarja, ha nem, ő Efézust fog olvasni. Nincs mese. De van olyan, hogy egyszerűen most valami más lelki üzenet az, amire szükségem van, és csoportvezetőként, vagy mondjuk nevezzük csoportvezetőnek most, én nem hozhatok ítéletet a fölött, vagy nem ítélhetem meg azt, hogy annak az embernek most mi a jobb, hogy követi az olvasási tervet, vagy abban a mondjuk 15 percben, ami egy napjából van, hogyha ő arra vágyik, hogy azt a Zsoltárt elolvassa, ami neki a múltkor is akkor erőt adott, hogy akkor ő melyiket választja. A prioritásokat kell szem előtt tartani. És hát én azt hiszem, hogy ennyit terveztem, nem tudom, hogy nem nagyon éltem vissza szerintem csak közepesen a türelmetekkel. Én azt mondom, hogy te jössz, akinek van kérdés, az felteheti, egyrészt ez erre vonatkozik, másrészt, hogy te jössz csoportot alapítani, vagy elindulni. Köszönöm szépen az eddigi figyelmet. Pityesz, hallgatlak. Nekem egy hozzászólásom lenne ahhoz, hogy nem kell feltétlenül ugyanannak lenni a szervezőnek és az alkalomvezetőnek. Egy kicsit másfajta csoportba járok, mi úgy hívjuk, hogy imaóra. Egy bibliai témájú könyvet olvasunk, ami rövid fejezetekből áll, és beosztjuk, hogy tiéd az első fejezet, tiéd a második, tiéd a harmadik. Mindenki elolvas mindent, de amit kaptam, abból felkészülök. És akkor én vezetem abból a fejezetből a beszélgetést. Ha 10 percig, akkor 10 percig, ha 1 óráig, akkor 1 óráig. Másfél órát szánunk a beszélgetésre, és akkor így a másfél óra alatt 2, 3 vagy 4 ember is tud vezető lenni. A másfél óra csak beszélgetés, nem teaest, utána jön a teaest. Ó, ez nagyon jó. Irigylem a szabad időtöket. Hát ilyen nagyjából 1,4 óra, másfél óra, 1 és 3/4 óra, nagyjából ez a standard, attól függ, hogy éppen mi van. Hát én azt lőttem be, hogy 1,4, max. Másfél óra, ennyi legyen, és én ezt egészségesnek, normálisnak látom. Ez sok mindentől függ, a csoport létszámától elsősorban. Tehát egy nagyobb csoport többet beszélget, mert hogyha mindenkinek van megosztani valója, már pedig ez a célunk, akkor arra rá kell szánni az időt. Egyébként a kutatásunkból az derült ki, a kérdőívekből talán, hogy a hosszabb csoportalkalmak mélyebb megnyílásokat eredményeznek. Tehát, hogyha valaki rá tudja szánni az időt, csoportszinten, tehát, hogy mindenki rá tudja szánni a több időt, mondjuk, hogy 2 órát töltsenek együtt, és nem a pletyi körré alakul, és
senki nem érzi úgy, hogy mondjuk most itt visszaélnek az idejével, vagy ilyesmi, akkor tulajdonképpen ennek semmi akadálya. Igen? Én azt szeretném kérdezni, hogy mikortól beszélünk új csoportokról? Amikor minden tag új, vagy akkor, amikor például becsatlakozik valaki a csoportba, az is új csoportnak számít? Hát én inkább Donátot, vagy nem tudom, Gábort szólítanám meg ezzel a kérdéssel. Szóval ugye az volt a kérdés, hogy ha becsatlakozik egy meglévő csoportba egy új valaki, akkor az új csoportnak számít-e? Hát ez a csoport identitása szempontjából kérdés. Tehát, hogyha valakit tudunk integrálni, és elfogadja a csoport, akkor tulajdonképpen ez ugyanaz a csoport. Hogyha viszont jön egy új valaki, és azt mondja a csoport, hogy akkor most mi elindulunk újra, most itt van más valaki, tehát, hogy ezt a csoportnak kell meghatároznia, hogy tulajdonképpen hogy látjuk ezt. Egyébként nekünk volt olyan csoportfolyamatunk, hogy a 4 fős csoportból 3-an 2 évig voltunk együtt, és a 4. tag változott a félidőben, de szóval ugyanannak a csoportnak számított. Tehát én azt egy csoportnak számoltam, nyilván 2 különböző gárda volt, tehát hogy azt gondolom, hogy ez, mivel nem azt számoljuk, hogy pontosan hány csoportunk van, hanem ugye a folyamat a lényeg, hogy ezzel az Istennel töltött idő, ez a minőségi, ez a tanítványi kapcsolat, ez beidegződjön, ez a lényeges, ezért ilyen szempontból ennek nem nagyon van jelentősége. Azt szeretném kérdezni, hogy amikor azt mondod, hogy új csoport, akkor abban mindenki új. Hát nem feltétlen. De szóval az volt a kérdés, hogy amikor azt mondom, hogy új csoport, akkor abban mindenki új-e. Én azt mondom, hogy nem feltétlen. Mert hogyha például nekem most egy olyan csoportom van, amelyikben van egy olyan tag, aki már egy korábbi csoportomban volt tag, de volt egy kis szünet a 2 között, és attól ez egy új csoport. Én inkább attól tenném függővé, hogy mennyire változik meg a csoport dinamikája, mennyire kell mondjuk az új emberek miatt picit máshonnan kezdeni. Tehát, hogy mennyire kell mennyi időt, energiát igényel az, hogy az újonnan érkezett emberek kell megismertetni ezt a módszert, ilyesmi. De igazából, igen, én itt most új csoportként arról beszéltem, amikor elkezdődik valami, és abban lehet, hogy mondjuk az 5 tagból mondjuk 3 volt már csoportban, vagy akár mindegyikük volt csoportban, csak különféle csoportokban, bár nyilván cél az, hogy olyan embereket bevonjunk, akik még sose voltak csoporttagok, de ahogy hozza az élet igazából. Szóval itt az új csoporton leginkább azt értem, amikor most kezdjük el, és függetlenül attól, hogy ebből hány tag az, akinek már volt ilyen tapasztalata korábban. Nyilván ez majd abban a tekintetben érdekes, hogy mennyi időt kell arra rászánni, hogy elmagyarázzuk a csoportnak a működését, stb., hogy mindenkinek világos legyen. Tehát akkor beszélünk új csoportról, amikor lezártunk egy csoportot, és újra indítunk egy csoportot. Tagság összetételtől ilyen értelemben függetlenül is. Tehát, hogy amikor a 6 hét véget ért, és folytatjuk a csoportot, akkor azt nem tekintem új csoportnak. Mikor viszont eljutunk oda, hogy vagy kihalásos alapon véget ért egy csoport, vagy azért, mert olyan mértékű változást idéz elő a csoport összetétel, hogy az a csoport, az véget értnek tekinthető. Én ekkor beszélnék új csoportról, amit tényleg csak azért fontos, hogy egy új csoportot úgy indítunk el, hogy megbeszéljük, hogy meddig leszünk együtt, mit fogunk olvasni, hogyan csináljuk. Szerintem ezek az új csoportindításnál a szempontok. Nem tudom, hogy van-e kérdés még. Én akkor egy kérdést föltennék nektek. Zsuzsi, mondtad azt, hogy bocsánat, elő kell vegyem, mert fölírtam menet közben. Tehát, hogy
És mélységesen egyetértek vele, hogy nem kell nekem átvenni azt a részt, ami Isten része, hogy munkálja emberekben azt, hogy olvassanak, hogy megnyíljanak, hogy naplózzanak, hogy lelki életüket megéljék. És egy kiegészítő kérdést tennék fel hozzá, hogy csoportvezetőként hol van a felelősségem, hogyan húznátok meg a határt, vagy hol tudnánk megragadni azt, amikor mégis van felelősségem az ember iránt és a csoport iránt. Jó, tehát, hogy egyetértve azzal, hogy ez Isten munkája, nem megkérdőjelezve, nem ellene mondva, hol van egy olyan felelősségem, amikor mégis beavatkozást igényel, mert a nem olvasás, a krónikus nem olvasásnak romboló hatása van az egész csoportra nézve is. Szerintem egyfelől a példaadásnál kezdődik, ami sokszor a legnehezebb számomra legalábbis. Tehát amikor úgy találkozunk a csoporttal, hogy ők sokkal rendesebbek voltak az elmúlt héten, mint én, ez szerintem egy nagyon fontos pont. A másik az, amit viszont rögtön az elején a csoport indításnál ki lehet használni, és nem tudom, remélem ez még nem a manipuláció kategóriája, hogy jól belelkesíteni az embereket. Tehát jól elmondani azt, hogy mekkora élmény, amikor összejövünk, és te ezt választottad, ezt az igét választottad ebből a fejezetből, ez hogy kapcsolódik ahhoz, amit én... Te pont ugyanezen mész keresztül, és vagy amikor ugyanezt az igét választottuk, de te teljesen mást szűrtél le belőle, mint én. És amikor ezt egyszer-kétszer megtapasztalják már, akkor szerintem erre egy csüggettebb, vagy hát olyan laposabb időszakban, erre szerintem nagyon jól vissza lehet hivatkozni, hogy emlékeztek, hogy milyen jó volt. Lapozz csak vissza, nézd meg, hogy ez milyen jó volt, amikor ezt összevetettük, vagy amikor ezt... Szóval szerintem nagyon sokszor csak kommunikáció múlik, vagy azon múlik, hogy van-e igényem arra, hogy ez tényleg harmóniában működjön. Igen, és hát itt nem lehet eleget hangsúlyozni azt, hogy egy csoportvezetőnek azért ébernek kell lennie, hogy megvolt-e minden, hogy igéből megosztás, bajtársi közösség, ima másokért, és nem csak úgy általában, meg nem csak úgy felszínesen, hogy... Tehát, hogy nem tudom, Donát, mondjál még valami okosat, kérlek. Én azt gondolom, hogy csoportvezetőként mindenképp szembesülünk a hibáinkkal. Tehát ha túltoljuk a manipulációt, bocsánat, hogy ezt mondom, de a vezetői felelősségünkkel visszaélünk, azt is tapasztalni fogjuk, meg azt is, hogyha nem élünk vele. Tehát ez is egy tanulási folyamat. Én azt gondolom, hogy itt egy ilyen belső figyelem a Szentlélekre, hogy lehet, hogy két ugyanolyannak tűnő helyzetben nem ugyanaz a reakciója a Szentlélektől. Tehát én meg vagyok győződve arról, hogy Isten nem gyárt sablonokat. Tehát én azt gondolom, hogy nehéz ezt megmondani, viszont ez a feszültsége az ítéletnek, a kegyelemnek is, hogy lehet ezt a kettőt összeegyeztetni. Tehát hogy lehet az, hogy én csoportvezetőként ugye motiválom az embereket, viszont nem fogságba tartom őket. Tehát ez egy nehéz helyzet. Az a gondolatom még hozzá, hogy amit Zsuzsi mondott a példaadásról, hogy ez egy tök fontos dolog, ennek két oldala is van, hogy egyrészt ugye, amit Zsuzsi mondott, hogy a gyengeségünket is megtapasztaljuk, és azt mondjuk, hogy igen, ezzel én is küzdök, de ez akkor is értelmes és fontos, ezért és ezért. Nekem volt olyan, hogy fogadást kötöttem az egyik csoporttaggal, hogy én többször fogok Bibliát olvasni, mint ő a következő 8 hétben, és hát azt hiszem az utolsó héten buktam el, vagy valami ilyesmi volt. De őt ez nagyon motiválta,
Egyébként simán lehet, én meg a digitális korosztállyal, tehát mi YouVersion-ös bibliaolvasási tervvel olvassuk a Bibliát. Borzasztó nehéz. A következő generáció 15 perces TikTok videókon él. Tehát vagy 1-2 másodperces, 15 másodperc, 30 másodperc, tehát ilyesmi. Tehát gondold el, hogy a figyelme eddig terjed ki az, hogy egy fejezetet elolvasson Lukács evangéliumából. Tehát ne viccelj már. Tehát, hogy ott megunja, hogy kinyitja a könyvet, addig megunja. 15 másodperc, mire megkeresi, hol van Lukács evangélium, és elunja. Tehát ennyi volt, kész, elvesztetted a figyelmét. Tehát, hogy van kihívás a Szentlélek felé rendesen, hogy megragadja, tehát, hogy különösen az új generáció felé is csodálkozunk, hogy mi is úgy meg van zavarva. Van egy könyv, egy meleg világi ember írta, és az a címe, hogy Megzavart figyelem. És borzasztó, tehát ebben a generációban élünk, folyamatosan zavarva van a figyelmünk, és hogy tudjuk mégis a csoportalkalmakat a kegyelemnek a helyévé, meg Jézus Krisztus személyes megjelenésének a helyévé tenni, hogy megjelenik az, hogy vágyat ébresztünk az Isten igéje iránt, és nem pedig egy ilyen, tehát nem azt éli meg az emberek utálják azt megélni, hogy ők vesztesek. És nagyon nehéz őket belekényszeríteni, ha csak nem beteg az önértékelésük, és akkor valami fajta kóros elváltozásból mazoista módon csoporthoz tartoznak. Tehát értitek, hogy nem az a célunk, hogy embereket megbetegítsünk, hanem az, hogy egy csodálatos kedves Szentlélekkel mi is, meg ők is találkozunk, és meg ez így létrejön. És egyébként pont ez az, hogy ezért mondjuk azt, hogy természetes folyamat, és a vezetőnek azt kell megvizsgálnia, hogy tudok én ebben természetesen jelen lenni, mert nálam van visszahúzódás is, tehát, hogy mivel én volt, hogy már manipuláltam embereket, meg kényszerítettem őket, tehát volt olyan is, hogy annyira visszahúzódtam, hogy hagytam, hogy a csoport menjen a maga útján, pedig bele kellett volna szólni. Tehát azért mondom azt, hogy muszáj odafigyelni, reflektálni a saját viselkedésünkre. Pintér Bélának, a pünkösdi előadónak van egy nagy mondata, ezt hadd idézzem ide be, hogy az is bele van kalkulálva, hogy hibáz. Tehát tesó, az is bele van kalkulálva, hogy hibáz. Tehát, hogy Isten szeretete kegyelmébe ez is belefér, de az, hogy tanuljunk belőle, az, hogy jobb vezetők legyünk, ez viszont fontos.